A Milla tüntetésre érkezett francia értelmiségiek ma Rajk Lászlóval, az SZDSZ alapítójával találkoztak. Európai és a magyar politika összefüggéseiről, a civil mozgalmak hatásáról és a szélső jobboldalról beszélgettek. A Magyar Szolidaritás csoport tagjainak Rajk azt mondta, a magyar civil társadalom most éli meg azt, ami a 89-es értelmiségieknek alapélmény volt, vagyis, hogy miképp szerveződnek hasonlóan gondolkodók politikai pártá. A franciák korábban találkoztak a Szolidaritás, a Milla, az MSOS, a Hallgatói Hálózat és a Demokratikus Ellenzék pártjainak képviselőivel. A 30 franciából álló küldöttség még itt maradt tagjai csöngettek a Paulai Ede utcában. A Liberation felhívására jöttek a francia értelmiségiek, akik saját csoportot is alakítottak, ennek honlapját látják most. Volt köztük szocialista és zöldpárti képviselő is, ők viszont nincsenek itt. A Milla erejét az adja, hogy nagyon különböző embereket tömörít, de kérdés, miképp tudja köztük a szövetséget megerősíteni, pláne, hogy a magyar társadalom eléggé megosztott, mondja a Collectif Ombre Solidarité, vagyis a Magyar Szolidaritás csoport egyik tagja, Maxence. Quentin szerint a civilek olyan evidens követeléseket fogalmaznak meg Magyarországon, mint a sajtó szabadsága, a vallásszabadság vagy az igazságszolgáltatás függetlensége, amelyek Franciaországban követelésként régóta nincsenek már a közélet porondján. A franciák azt is kérdezték, mivel lehetne megállítani azt, hogy a fiatalok között a szélsőjobboldali eszmék így sebességgel terjedjenek, és a fiatalok ne váljanak bezárkózó nacionalistákká. Rajk számára fontosabb a szólásszabadság, mint a fajvédők megregulázása. Tehát szerinte a közélet szereplőinek felelőssége odáig terjed, hogy rámutassanak az eszmék elfogadhatatlanságára. Ugyanúgy a franciák, mint a lengyelek részvétele azt mutatja, hogy Magyarország nem a saját emlélye körül forog, hanem benne vagy európai kontextusban. Merci, Ampoufan. Merci. Merci pour venir. Egy tucat szervezet képviselőivel találkoztak, nem csak a Milla tüntetés támogatása volt a cél, és kíváncsiak voltak arra is, hogy Orbán Viktor mit mondott a Kossuth téren. Természetesen mélyen érintettek minket Orbán Viktor törvényei a médiáról, az alapjogok, a szabadság korlátozásáról. Tudjuk, hogy ugyanúgy jóvá hagyta ezeket, ahogy korábban tette ezt nálunk Nicolas Sarkozy, és ezzel ellen lépünk fel, bárhol, ma Magyarországon, holnap Oroszországon. A fiatalokat itt és ott a munkavállalás, a szabadság és más egyetemes értékek foglalkoztatják. Ez volt a legfőbb tapasztalatuk. A franciák szeretnének hidat verni az európai, a francia és a magyar progresszívek között.